Bányai Gábor, a Fidesz országgyűlési képviselője 85 napig volt lélegeztetőgépen, de a csodával határos módon felgyógyult a fertőzésből, így most stúdiónkban is köszönhetem. Jó estét kívánok, üdvözlöm! Jó estét kívánok, köszöntöm a nézőket! Hát kezdjük az elejétől nagyjából. Mikor kezdett tudatosulni önben, hogy ez a koronavírus fertőzés, ez önnél valószínűleg súlyosabb lefolyású lesz, mint amit másoknál láthatott? Mikor érezte azt, hogy ez nem lesz egy könnyű menet? Már tavaly úgy éreztem, hogy ha ez engem elér, akkor sokkal brutálisabb lesz, mint az átlag embernek, mert valószínűleg az immunrendszerem gyengébb, éreztem, hogy ebből baj lesz. Sikerült is kihúznom majd egy évig, hogy ne fertőződjek meg, és egy váratlan maszklevétel vétlenként. Azt tudja is esetleg, hogy valószínűleg hol érhette a fertőzés? Voltak megbeszélések, ahol volt egy vadásztársági találkozó, megkértek, hogy látogassam meg őket, talán ott, vagy itt Pesten, mert a brit variánst kaptam el, és az felénk nem volt elterjedt, nálunk a kínai mutáció volt a legjobban fertőzőképes. Tehát valószínűleg lehet, hogy inkább Pesten kaptam el, de nem tudjuk a pontos helyszínt beazonosítani. Mennyi idő telt el addig, amikortól megtudta, hogy beteg, onnantól fogva, hogy válságossá fordult a helyzet, mondjuk, hogy altatásba került? Valójában ugye maga a fertőzés az ugye a lázzal, meg a különféle ízleti bántalmakkal indult nálam, de és utána szombati napon, talán 19-e, február 19-én volt a PCR-tesztem, és utána a 22-én kerültem kórházba, mondták, addig ne menjek be, még a szaturációm, a véroxigén szintem 90 fölött, addig nem muszáj, de aztán hirtelen egy nap alatt jött a kockázatossá váló értékhatár, és bevittek, és másnap már viszont sajnos lélegeztetőgép volt a következő fázis, meg a mélyadatás. Tehát egyetlen egy nap telt csak el azt követően, hogy bevitték a kórházba, hogy már lélegeztetőgépre volt szüksége. Igen. Olvastam, hogy volt időszak, amikor 5 különféle készüléknek a segítsége kellett ahhoz, hogy életbe tudják tartani az orvosok. Ezt hogy viselte a szervezetben? Hát van 12 fölösleges nyílás a testemben, amit összevartak már, ahol mindenfajta csövek voltak, meg gépek voltak bekötve. Ezek milyen készülékek voltak? Ugye, nyilván a légzéshez szükséges készülék az is megyük. Ha kinyitnám a melkason fölött a inget, akkor lehetne mutatni, hogy hány varrott hely van a nyakamon, meg a többi felső testrészemen. Ugye volt a lélegeztetőgépnek a sztómáit a nyakamon, a műtüdőgép, ez az ECMO nevű gépnek a bekötései, itt meg az artériás, nem tudom, branőr vagy kanőr, ezeket nem tudtam megjegyezni, ez nem készülök orvosi pályára, nem veszem a kenyerüket, de mindenfajta ilyen volt rajtam. És hát ugye rengeteg olyan, tehát főleg a műtüdő meg a lélegeztetőgép a két legfontosabb eszköz, ami életben tartott, és mellette az a különféle adagoló eszközök, akkor a mindenfajta, ugye volt dialízis, mert a vesén fölmondta a szolgáltat nagyon hosszú időre, és dializálni is kellett, tehát ilyen eszközökről volt szó az 5 készülék, amiről. És ugye olyan időszak is volt, amikor az orvosok egybehangzó véleménye volt, hogy nagyjából olyan 10%-a maradt a tüdejének, ami alkalmas még az oxigén felvételére. Ön egy hívő ember. Igen. Így utólag, milyen érzés abba belegondolni, hogyan dolgozza fel azt az ember, hogy pont pünkösd időszaka volt az, amikor elkezdődött valami, így utólag mondhatjuk, egészen csodálatos javulás az ön egészségében? A 10%-a azt értjük rajta, hogy a tüdőm nem volt képes már ellátni a feladatát, tehát nem tudott az oxigén és a széndioxid kicserélődni a szervezetembe, nem tudtam fölvenni se, és nem tudtam kivonatni a szervezetemmel a széndioxidot. Ez egy különleges bajt is csinál, ez az acidózis nevű elsavasodást jelenti. Ekkor lépett életbe ugye a különféle oxigénpótlási eszközök. Hát valójában a pünkösd időszaka volt az, amikor utólag tudom én is, mert a hosszú időszak, amikor természetes úton nem, hanem mesterségesen kómába helyeztek, amikor már magamhoz tértem, akkor még a csövek bennem voltak, és úgy éreztem, hogy nekem végem van, mert semmi nem mozdult, csak a bal kezem tudtam integetni, talán meg tudtam, egy képet láttam, az egyik lányomnak a kezét szorítom éppen, és beszélni nem tudtam hosszú időn keresztül, amikor magamhoz tértem, mert le volt zárva ugye a lélegeztetőgépnek a sztómája, kanőrje miatt a hangszalagjaim, és némán próbáltam megmagyarázni ott az ápolóknak, hogy mit szeretnék, és hát nagyon nehéz némán élni heteken keresztül, és ez a ECMO nevű gép, amit
pünkösd előtt kapcsoltak le rólam, mert ugye készítettek elő a transzplantációra, mert úgy nézett ki, hogy tüdőmenthetetlen, tehát ez volt a végső következtetés, hogy ennek a tüdőnek vége. Tehát meg kell menteni az embert, akkor csak ezzel a transzplantációval lehetne, vagy Pesten, vagy sokan Bécsben kapták meg a magyar emberek közül a tüdőjüket, az új tüdőjüket. És akkor ez valami csoda folytán napok alatt a mai napig nem értik az orvosok is, akikkel beszéltem, akik kezeltek, hogy... Tehát igen. Most sincs még rá tipp, hogy a e világi körülmények között hogyan lett. Igen, volt olyan orvos, aki nem istenfélő, és ő maga mondta, hogy ez csoda történt, tehát nem nagyon lehet másról szó, mert ilyen gyorsan nem tud regenerálódni, és nekem gyakorlatilag szinte új tüdőm lett. Az más kérdés, hogy a post-covid időszak az rongált rajta egy kicsit még utána. Olvastam egy nyilatkozatát, ahol megemlítette, hogy volt egy kifejezetten Istenhez is kapcsolódó élménye, amikor megtapasztalta, úgy érezte, hogy Istennek egészen közvetlen közelségébe kerül. Tudom, hogy rettentő nehéz lehet ez, de szavakkal megpróbálja átadni, hogy mik is hogyan történt akkor. Erre nem rossz emlékezni, mert és mégis csak a világ teremtője találkoztam. A hitem szerint ugye volt két szívmegálláson, kétszer voltam klinikai állapotában, arra nem emlékszek, mert ott akkor már én már nem nagyon voltam kapcsolatban az élővilággal, csak egy húsdarabként küzdöttek értem az orvosaim. Ez a történet akkor volt, mikor már visszahoztak a kómából, nagyon nehéz volt, mert nagyon mélyre kerültem, és megvan őszintén, erről részében fáj beszélni, meg akartam halni. Úgy éreztem, hogy itt már nincs tovább. Tehát, de ez nem... volt a fejében, hogy ez igen. Már olyan szenvedés, olyan mértékű terben hagyottság érzés? Hát mondjuk nem úgy éltem meg, mint a kereszten a megváltó, de gyakorlatilag nem tudtam beszélni, nem tudtam megmozdulni. Jöttek hozzá a családom, minden nap jött, és mindenkinek azt mondanak, hogy a családtagja bent van kórházban, hogy naponta látogassák, mert ha kómában van, akkor is a lelke tudja, hogy mennek hozzá, és vissza lehet rángatni nagyon sok embert a túloldalról. Engem is így hoztak vissza a családom, a barátaim, az orvosok, meg hát az rengeteg imádkozó ember, akik könyörögtek értem, hát a százes méretekben. Itt köszönöm meg minden kedves értem aggódó embernek és imádkozó embernek. És hát a találkozás az pedig, tehát egy ilyen kétszer kerültem ilyen mély depressziós állapotba, amikor először tehát meg akartam, tehát könyörögtem a kegyes halálért, hogy, és a gyorsért, mert nem bírtam. Tehát feladtam gyakorlatilag, és a második alkalommal történt egy ilyen elváltozás az életem abban a pillanatában, a szakaszában, amikor valaki megszólított, hogy Gábor, nagyon szeretünk téged, és itt a helyed elő van készítve, és akkor kapta egy ajánlatot a Jóistentől, hogy annyit szenvedtem, annyit küzdöttem az életemaradásért is, de az a betegség annyira megkízott, hogy eldöntettem, hogy mennék-e vagy maradnék. Mind a kettő jó döntés lesz, ezt is mondta a nagyfődököm, és én először menni akartam, mert olyan döntő boldogság volt ott a körülöttem, ami valami vonzó volt. És ennek a világtól elszakadt testnek, ami most már nem fáj, tehát úgy éreztem, hogy tudok mozogni, és hát én gyakorlatilag lemondtam volna a földi életről, és akkor még beszélgettünk. A lelkeink beszélgettek, és gyakorlatilag azt mondta, hogy mégiscsak maradjak, jöjjek vissza. És tényleg érzem a kezem, mint egy kapcsoló lett volna valamelyik jobb kezembe. Egyik nyitja a kaput oda átra, másik meg visszadob ide. És rám volt bízva lényegében az a gomnyomás. De először ezt nyomogattam volna, de aztán lebeszélt róla a Jóisten, hogy van még dolgom. Azóta azt gondolom, hogy talán van még dolgom. Hát dicsőség Istennek, ez egészen elképesztő és lelkesítő történet, amit mond. Megkapta felgyógyulása után ugye az oltást is, már a koronavírus elleni vakcinát. Mit tudna azoknak, tényleg csak röviden mondani, akik még a mai napig, és hát milliók vannak Magyarországon, akik óckodnak, vagy kifejezetten ellenzik is a vakcina felvételét? Egyszerű történet az enyém. Nem kaptam védőoltást, megfertőzöttem, kórházba kerültem, csak ott a kétszer meghaltam. 165 napig voltam kórházban, mai napig még kínlódok a utóhatásokkal, tehát a járásom még, tehát meg lehet ismerni a járásomról, hogy tehát elvesztettem izmaimnak a nagy részét, a tüdőmet elvesztettem, szenvedtem rengeteget, tehát ezt is tudja okozni a koronavírus, és ez ellen, csak hogy ne legyen ilyen súlyos az állapot a
senkinek se, aki nem kapott eddig védőoltást, oltassa be magát. Biztos van, akinek okozott szövődményt, illetve tudok olyan barátomra, akinek ráutottak véletlenül a fertőzésre és belehalt a védőoltásba. Ilyen is van, de ez elenyésző ahhoz képest, akiknek lehet menteni a védőoltásokkal. És én a vektoros típusú, a Janssen-féle védőoltást vettem fel, mert abban csak egy kell, eleve magasabb volt a testszámon az átlaghoz képest, de nem mertem várni arra, hogy karácsonyra lecseng bennem a antitest, illetve a memória esetének a mértéke csökken. Ezért vállaltam azt, hogy megkockáztatok egy védőoltást. Igaz, hogy fájnak a térdeim és a nagy üzleti csontjaim, de hát ez majd elmúlik egy pár nap múlva. Hát Bányai Gábornak köszönöm szépen, és a lehető legteljesebb felgyógyulást kívánom még annak, ami vissza van a rehabilitációban. Köszönjük, hogy itt volt. Szép estét kívánok.